Szeretettel köszöntök mindenkit itt a 19. Csabai Kolbászfesztivál nagy gyúrónapjának helyszínén. Nehéz összeverbúválni egy ilyen jó kis csapatot? Szerintem nem. Annyi pozitív élményük van már az embereknek az elmúlt évekhez viszonyítva, hogy jönnek maguktól. De most már lassan békési lettél. Igen, szívem szerint igen, és nagyon nagy öröm, hogy itt lehetek. És már nem, meg sem mondom, de van 10 év körül folyamatosan résztvevője vagyok a Kolbász Töltőfesztiválnak, úgyhogy nagy öröm itt lenni. Békési kolbász vagy csabai kolbász a jobb? Hát, tehát én azt gondolom, hogy minden kolbász nagyon finom, a csabai kiváltképp. Én azt gondolom, illetve... Jaj, köszönöm szépen! Illetve a békési az... Tehát most nem tudom, mit mondjak, mert ezt is szeretem, meg azt is. Tehát ugye itt nagyon kedves meghívásban van részünk, több év óta itt békési város csapatával együtt töltünk, tehát ez felejthetetlen mindig, minden évben. Ezt viszem magammal, ez éltet ilyenkor a téli szürke hétköznapokon. Gyergyószentmiklóson milyen kolbászt csinálnak? Gyergyószentmiklóson most jelenleg egy vargányás, kecskesajtos kolbászt fognak csinálni. Mennyire elterjedt a székelyeknél a kolbászkészítés? Székelyeknél mindig télen, disznóvágáskor kolbász készül, van ahol nyáron is, nem csak télen. És ez mennyire hasonlít a csabai kolbászhoz? Nem igazán hasonlít, kevesebb paprikát használunk mi a kolbászhoz, borsot is teszünk bele, fokhagyma intenzívebb, több fokhagyma kerül bele. Kicsit sápadtabb a gyergyói kolbász, mint a békési. A kokosza pálinka azt nálunk a medveszedi, mert meg van szigorítva, és nagyon messziről, nagyon magasságról, és íme az igazi, hargitai, gyergyószentmiklósi neddű. Fogyasszátok, gondoljatok ránk mindig egészsége. Isten, Isten. Isten, Isten, ember, ember, hegy, hegy. Mit szól a békési kolbászhoz? Hát nézzék, 22 kilót vásároltam ma a családnak karácsonyra ajándékba, ha szét nem szedik addig a táskámat. Gyergyóban a csabai kolbászt szokták enni? Nagyon szeretik, tehát hosszú lista van írva, hogy kinek, honnan, milyen ízű kolbászt vigyünk, úgyhogy hajrá Békés Csabas, békés, mert a békési csavigának a kolbászát nagyon szeretik a gyergyóiak. Én imádom ezt a hangulatot, imádom az emberek békésen, viszonylag normál mértékű pálinka fogyasztás után. Én még nem találkoztam olyan, aki véletlenül nincs a saját főzésű pálinka a zsebében, és miután nagyon szeretik a kézilabdát, talán engem is egy kicsit, nagyon nagy boldogsági öröm ezekkel az emberekkel együtt lennem. Igen, a békési pálinka már hungarikum, talán a kézilabda is az lesz valamikor, és akkor ennek ugyanúgy békés részese lesz. Tegnap voltunk a pálinka házban, valóban le a kalappal, az a vállalkozás, az a színvonal, az világszínvonal. Kézilabdába próbálunk mi is ott maradni, és a világ első 6 országában vagyunk ebben a sportágban, úgyhogy nem mondom, hogy kullogunk a pálinka után, de azt mondom, hogy hál' Istennek maga területén mind a kettő hungarikum. Ez egy nagy alkalom arra, hogy a válogatott bemutassa azt, hogy hogyan tudja húzni a gyúrást. És kik a pontos vendégek? A szegedi barátaink eljöttek az Egyesület vezetésétől, az Országos Egyesület vezetőségből jöttek, és a 2 válogatott fiúról ne feledkezzünk meg. Nagyon szeretünk a Kolbászfesztiválon részt venni, és a kajakos barátaink is nagyon szeretnek itt lenni. A vendégek hogyan kötődnek Békéshez? Ez van, aki Békés elszármazott, van, aki a sport révén, van, aki a barátság révén, a testvérvárosi kapcsolat révén, tehát mindenki másképp.
kötődik a városhoz, és ez az alkalom alkalmas arra is, hogy eljöjjenek, és akkor tulajdonképpen ezt a nagy családot, aki nem békési, vagy nem békésen lakik, hanem hogy úgymond elszármazott, ezt egybelássuk itt egy közösségbe. Én ezt mindig nagyon jónak ítélem. Elsősorban azért, mert aki itt részt vesz, az pontosan tudja, hogy ez nem csak a kolbászkészítésről szól, arról szól, hogy békéscsabaiak vagyunk, Békés megyeiek vagyunk, vagy innen származtunk el, és ez egy nagy találkahelye mindenkinek, aki csabai, mindenkinek, aki Békés megyei, vagy innen elszármazott. A hagyományok fenntartása, a gasztronómiai hagyományok fenntartása az nem csak kötelességünk, nem csak feladatunk, hanem kötelességünk is, és úgy gondolom, hogy az a országban kialakult kép, hiszen itt körülöttünk sok-sok olyan más vidékről érkezett vendégünk is van, aki már évek óta, évtizedek óta visszajár. Vigye el ezt a hírt, hogy itt egy olyan közösség van, egy olyan népesség lakik, ahova nem kell útlevél, ugye, mert ezt is szokták mondani, a másik részén pedig olyan baráti közösségekre, olyan barátokra lehet szert tenni és találni, és ápolni a régiekkel a kapcsolatot, amik olyan kapcsolatok, akik megmaradnak évtizedekig, és ha valami baj van, akkor lehet számítani ezekre a barátokra. Nagy örömöm számomra is, hogy ekkora szinte megyei ünnepé vált ez az egész, vagy régió ünnepé. A tegnapi nap is, én ugyan nem voltam kint, de teltház volt, tehát hogy ennyi ember érdeklődik, és én azért szeretem ezt a kolbászfesztivált, hogy mindamellett, hogy gasztronómiai nagy rendezvény, hogy a szeretetet is tükrözi, mert régen a családok összejöttek, és egy családi ünnep volt, ahol ugye a családtagok együtt vágták a disznót és dolgozták föl. Valahol most ez tükröződik vissza, és ez szerintem nagyon jó dolog. Békéscsabán és a megyében sok-sok háztartás készít saját kolbászt, és még több háztartás, szinte valamennyi háztartás Békéscsabán és Békés megyében is fogyaszt kolbászt. Ez a legfontosabb. Eltérő ízesítéssel, eltérő körülmények között, de fogyasztja. Ez a legfontosabb, hiszen egy olyan gasztronómiai hagyományt viszünk tovább, amit a mi generációnk még ismer, még tud, és ezt kell átadnunk az utánunk jövőknek, hogy tartsák fönt ezt, hiszen ennek nem csak gasztronómiai jelentősége van, hanem a barátságok, a kapcsolatok erősítését és az egész társadalmi viszonyokat befolyásolja, és ez a legfontosabb. Barátság, összejövünk, nem csak egy évben egyszer, hanem többször elbeszélgetünk, és közben jó ízűen elfogyasztjuk azt, amit csináltunk. Mai nap ugye a Csabai Kolbászfesztivál nagy ünnepéről, a kolbászgyúrásról szól, és én azt gondolom, hogy ez a nem csak Magyarországon híres, hanem Európában is, sőt a világon sok helyen híres hungarikum gyártása fontos sarokpont lehet ebben az élelmiszeriparban. Mindannyiunknak van ebbe felelőssége. Csabai kolbász mára már tulajdonképpen Békés megye egyik legismertebb terméke lett. Szerintem a világ egyik legismertebb terméke. Aki megkóstolja a csabai kolbászt, én úgy szoktam mondani, hogy az függővé válik. Pesten egy kínai delegációval gazdasági ügyekről szerveztünk egy találkozót. Ez Pekingtől 800 kilométerre van, ez a 8 milliós város. Leültünk beszélgetni, a második kérdésük az volt, hogy polgármester úr, jöhetünk idén a Csabai Kolbászfesztiválra. Na most képzeljék el, hogy egy kínai delegáció Pekingen túlról érdeklődik a Csabai Kolbászfesztiválról és a csabai kolbászról. Ez egy olyan termék, ami semmi máshoz nem hasonlítható. Egy régi hagyományt viszünk tovább, amit a régi paraszti világból a hústartósítása révén kialakult, de olyan íz, zamat és illatanyag van a terméknél, ami az ember, ha megkóstol, akkor semmihez nem hasonlítható, de mégis egy nagyon finom termék, és tulajdonképpen ugye ez egy száraz áru, szokták a vastag kolbász szaláminak mondani, ez nem szalámi, ez kolbász, mert 4 mm fölötti szemcseméret van, de ez a termék ugye a érett sertéshúsból készül. Én azt mondom, hogy a természet ezt adta nekünk ajándékba, hogy foglalkozunk a sertéssel, a mezőgazdasággal, a vidékkel. Ez tulajdonképpen ez olyan, mint másnak az arany. Tehát nekünk ez egy nagyon nagy érték. Baráti társaságok ide jönnek Békéscsabára, de nem ide a kolbászfesztiválra, hanem egy házaknál ugyanezt csinálják, gyúrnak és jól érzik magukat. Igen, most már divatja van a minifesztiváloknak, különböző okok miatt, de én ezt is helyesnek tartom,
hiszen van olyan intim környezet, ahol a beszélgetésnek ugye az őseink azok nem egynapos disznótorokat tartottak, mert ugye mi már morogtunk, ha 2 órakor nem voltunk készen, hanem több napig tartott, hiszen összejöttek az ismerősök. Valahol ez a hagyomány megy tovább, hogy a disznótor a munka mellett, a tényleges tevékenységek mellett azt is jelenti, hogy leülünk, van időnk elbeszélgetni, meghallgatni a másikat, és ez a legfontosabb. A gyulai kolbász hogy kerül a Békés Csabára? Természetesen úgy, hogy a gyulai kolbász és hungarikum, és mivel nem nagy távolság van a két település között, úgy gondoltuk, hogy mivel Gyula városa is büszkélkedett hungarikummal, természetesen a másik hungarikum hazájában, Békés Csabán is van létjogosultsága a gyulai kolbásznak. De mindaddig még a Békésén nem lesz hungarikum. Természetesen nagyon szeretnénk, hogy a Békés Csaba, Békés és Gyula nem csak a kulturális és egyéb más területen tudna összefogni, hanem a gasztronómia területén. Nagyon szurkolunk, hogy a békési kolbász is bekerüljön a hungarikumok gyűjteményébe. A békési kolbász ugye nem annyira híres, de mi békési úgy gondoljuk, hogy ez az igazi. Szerintem is egyébként semmi különbség nincs, csak annyi, hogy a békési jobb. Természetesen a békési a jobb, a csabai fűszerezéssel. Nagyon sok ellentét ezen a fesztiválon szokott elsimulni, 2 pálinka és mondjuk két kolbász között. A gyulai kolbásznak hagyományt kívánunk teremteni, vannak már törekvések ugye a gyulai kolbász és sódarmustra, ami igaz, hogy idén elmarad, de természetesen jövőre folytatódik újult erővel és más technikával, technológiával, illetve más szervezési mechanizmussal, de természetesen a Csabai Kolbász Fesztivált nem kívánjuk felülmúlni, nem is tudnánk, hiszen ennek sokkal nagyobb, hosszabb időre lehet ugye a hagyományát visszakövetni, de természetesen azért mi is ott Gyulán szeretnénk a gyulai kolbászt népszerűsíteni. Nekünk már nagyon fontos az, hogy ugye a nagyipari, húsipari, az igazán nagyüzemi kolbászkészítés Békés megyében Gyulán történt, és Gyulán történik, és az, hogy hungarikum nyilvánvalóan nem csak a városnak büszkeség, hanem a megyének és az egész országnak. Nagyon fontos az, hogy úgy a nagyüzemi, de a kistermelői rendszer is egyre jobban kialakul, tehát kell az alapanyag, és ugye az a jó, ami itt nevelődik föl, nem pedig ilyen import, egyéb vasszak, vizes húsokból készül. Ez az a termék, aminél nem lehet hibázni. Itt vagy 15 dolognak meg kell felelni. A legfontosabb, hogy hideg füstöt történjen a füstölés, ma nem az történik, akkor már romlik a kolbász. Ugye ez teli van enzimmel, nagyon magas fehérje, táptal, és mégis el tudjuk tartani. Tehát ez egy csoda. Akkor Békés megye továbbra is az élelmiszeripar húzóágazat lehet? Hát nem csak az élelmiszeripar, maga az élelmiszer. Én úgy gondolom, hogy a világon a lakosság nagyon nő, nagyon jók a földjeink, most azon dolgozunk, hogy ezt öntözhetővé tegyük, hisz Békés megyében van a legjobb minőségű földek. Ehhez Barkás Sándor barátom is nagy segítséget tesz, hisz ő az öntözési rendszert akarja ezt kialakítani, plusz meg akarjuk csinálni a feldolgozást. A növényi ágazatnál ez a hűtőipar, de ugye mindamellett termelünk gabonát is, avval meg a sertésállományt akarjuk növelni. Kisülyű sertés nagyüzemi szinten lehet jól nevelni, mert tehát tőkesúlyút, mert ott 6 hónap alatt ez kész. Habár én nem szeretem a gyors fölnevelést táppal, de a nagysúlyú sertés, ami szárazárúnak jó, annak 10 hónap, 1 év kell, hogy ilyen 2,5 mázsás sertések legyenek, annak érett a húsa. Az 4-5%-a kevesebb vizet tartalmaz, és ez az a termék, ami feldolgozva nagyon jó szárazáru kolbász lesz. A kormányzat segítségével sikerült megmenteni a 140 éves gyulai húsipart. Azt gondolom, és azt látjuk a számok tükrében is, hogy nagyon jó úton haladunk. A Gyula Hús Kft. Nyereséges, a termékek egyre keresettebb, nem csak belföldön, hanem külföldön is, és az az építkező munka, amit közösen elkezdtünk a Gyula Hús vezetésével, az kezd beválni, kezd beérni, hogyha lehet úgy, ugye, mint a kolbász kezd beérni, és azt gondolom, hogy még nagyon komoly jövő áll előttünk. Szeretnénk mindenféleképpen újra beindítani Gyulán a vágást, ehhez viszont az szükséges, hogy az országos sertésstratégia megvalósuljon, legyen annyi sertés megyében 1 millió, amit szeretnénk feldolgozni. Ugye annak idején a megyei önkormányzatnál az én vezetésemmel kialakult egy nagyon fontos csapat, aki a Békés megyei sertésstratégiát megalkotta, összeszedte a szakemberek segítségével. Hogyha ezt meg tudjuk valósítani, akkor azt gondolom, hogy egy történelmi
mozzanatot, egy történelmi fordulatot tudunk megvalósítani Békés megye számára, tudunk egy olyan élhető perspektívát felvonultatni az itt élőknek, amikor azt mondják majd a gazdák, igen, megéri újra sertést tartani, megéri újra kolbászt készíteni, és megéri újra kimenni a nagyvilágba, a külföldi piacokra. Várható erre még valami hasonló intézkedés, ami pozitívan befolyásolja a Békés megye élelmiszeriparát? Igen, átalakulnak ezek a kapcsolatok, hiszen a nagy kombinátok, a nagy üzemek helyett inkább a piachoz rugalmasabban alkalmazkodó kisebb és ilyen modulszerűen bővíthető gyárak, üzemek kell, hogy létesüljenek. Elmaradásunk van, és ezt igyekszünk bepótolni. Leghamarabb a hűtőiparnak az újjáélesztését, illetve felfrissítését tűztük ki célul, de ilyen lehet a malomipar és aztán majd a tejipar is, a húsiparnak pedig a minőség megőrzése és a továbbfejlődés a célja. Ezen dolgozunk. Lehet még hova fejlődni? Hát hogy ne lehetne? Én azt mondom, hogy ahány ember, annyi ízvilág, az a lényege, hogy a technológia, ami lényeges, hogy érett hús, hidegfüstölés, megfelelő higiénia, tisztaság mellett kerüljön feldolgozásra, és én annak örülnék, hogyha 1000 vagy 2000 család gyártana kolbászt, és ezt mint őstermelő vagy vállalkozó értékesíthetné. Sokkal szervezettebben kell majd az elkövetkezőkben ezt intéznünk, és bízom benne, hogy össze tud fogni termelő, kereskedő és városvezetés ebben a fontos kérdésben. Én azt gondolom, hogy a hagyomány, a tradíció az itt megvan. Nem kell kitalálni ugye a spanyol viaszt, igaz, hogy a bölcsekköve nincsen a zsebünkbe, de az tény, hogy Békés megye valamikori Magyarországnak az élelmiszer kamrája volt, az élelmiszer gazdaságnak a motorja volt. Ezt szeretnénk újra feleleveníteni, felemelkedni gyakorlatilag ebből a mostani állapotból. Ez viszont nyilvánvaló önerőből nem megy. Ez szükséges a kormányzat segítsége, szükségesek azok a pályázati kiírások, amik reményeink szerint meg fognak jelenni, hogy azokat a gazdákat, akik szeretnének a sertéstartással, a feldolgozással foglalkozni, azokat nem azt mondom, hogy előnyben részesítsék, de tegyék meg azt a lehetőséget, hogy tudjanak pályázni, tudjanak sikeres pályázatot benyújtani, tudják megvalósítani, és valóban mindannyiunk érdekében, egész Békés megye fejlődése érdekében tudjanak közösen együtt dolgozni. Akkor megéri Békés megyében maradni. Éppen a múltkor idéztük azt a Erdélyből jött közírónknak a mondását, hogy ugyan területileg a legmélyebb részén fekszünk az országnak, de aki innen lendületet vesz, az magasabbra mehet, mint az átlag, csak egy kicsit többet kell érte tennünk, ez a feladat. A régi nagy álom, vagy talán meg is valósul, a három város, Békés Gyula, Békés Csaba együttműködése talán soha nem látott módon egyre fontosabbá válik. Így igaz, azt szeretném hangsúlyozni, hogy egy reneszánszát éli a KBC, a Közép-Békési Centrum, hiszen a három város polgármestere összefogott, és tekintettel arra, hogy nagyon komoly Európai Uniós források állnak majd rendelkezésükre az elkövetkezendő hónapokban, években, úgy gondoltuk, hogy ezt a szövetséget mindenképpen szeretnénk összekovácsolni, még erősebbé tenni, és segítséget nyújtani azoknak a településeknek, akik segítséget várnak. Nyilvánvaló, hogy ahogy mondtam, nem vagyunk mindennek a tudói, de vannak kiváló szakembereink, akik tudnak segíteni ezeknek a településeknek, hogy minél több forrást le tudjanak hívni saját településük fejlesztése érdekében, és az ott élő emberek boldogulása érdekében. A Közép-Békési Centrumnak én látom azt, hogy fontos szerepe lenne az elkövetkezőkben, turisztika, termékmenedzselésben, infrastruktúra fejlesztésben. Az egyesületet alkotó három város vezetői jó kapcsolatban állnak egymással, rendszeresen egyeztetünk, és bízom benne, hogy a nem sokára nyilvánosságra kerülő pályázati kiírásokra pályázni tudunk, és együttes sikereket tudunk Békés megyében elérni. Akkor megvalósulhat az, amit nagyapám mindig mondott, hogy Békés megyének két valutája van, a pálinka és a kolbász. Én azt gondolom, hogy erre is büszkének kell lenni. Nem kell azt szégyelni, hogy finom pálinka készül Békés megyében, hiszen a szilva az itthоnos nálunk, és nagyon finom szilvapálinka készíthető. És meg kell mondjam, hogy amikor a csabai kolbászt nekem bárhol az országban felemlegetik,
a Békés megyei szilva pálinka is szinte oda tartozik. Mindig említik az emberek, a barátok, az ismerősök, és ez is egy lehetőség még az elkövetkezőkben. Szívem vele, lelked vele, minden vele, amit adhatnál. Van egy bevált fűszerezésünk, mi ahhoz ragaszkodunk. Természetesen ez titok, nem mondjuk el, de általában jól szokott sikerülni. A különdíjat már kaptunk, az elmúlt 10 év folyamán talán egyszer, meg valamikor ott voltunk, mint még valami másik díj, de még az első hely még várat magára, szerintem azt most ezen a versenyen fogjuk elérni. Úgyhogy most éppen azon vagyunk, azon darálunk, azon töltünk, azon vagyunk minden ízünkkel, porcikánkkal, úgyhogy nagyon-nagyon igyekszünk, hogy úgy álljunk helyt, hogy mindannyiunk dicsőségére. Ha nem sikerül, akkor viszont nagyon jól meg fogjuk enni, nagyon jó étvággyal, és hála Istennek jó egészséggel meg fogjuk enni ezt a finom kolbászt, amit most per pillanat töltünk majd. A Pizza Joe-ban ott milyen kolbászt tesztek a pizzára? A Pizza Joe-ban házi füstölt kolbászt teszünk a pizzára, fokhagymásat. És nem csináltatok még csabai csípőset? Csabai csípőset még nem tettünk a pizzára, de következik, ez egy új recept lesz. Nagyon jó az ötlet, köszönöm. Használni fogom. Az éttermedben használod a békési kolbászt? Természetesen. Tehát olyan szinten, hogy van alkalom, amikor így december-január környékén szóvá tesszük, ugye a vendégek is ugye megemlékeznek arról, hogy milyen kellemes volt mondjuk itt lenni, mert vannak ott onnantól is. Például Horváth Csaba olimpiai bajnokunk, szintén egy jeles vendégem, és akkor hát töltünk. Egy 8-10 kilót töltünk, megsütjük, sóhítvággyal, káposztával, hagymás tört krumplival megesszük. Hát az a isteni dolog. A régi szabák kolbászba van a kerítés, itt mindig jó ez van és temetés. Békés megye az ország éléskamrája, ezt jól tudjuk, és még az igazi lehetőségek kiaknázása még nem történt meg. Én azt gondolom, hogy a megye politikusainak, gazdasági szakembereinek, városvezetőinek közös felelőssége, hogy a megye ezen óriási tartalékában rejlő lehetőséget ki tudjuk aknázni az elkövetkező időkben. Lehet még hova fejlődni? Hát hogy ne lehetne? Én azt mondom, hogy ahány ember, annyi ízvilág, az a lényege, hogy a technológia, ami lényeges, hogy érett hús, hidegfüstölés, megfelelő higiénia, tisztaság mellett kerüljön feldolgozásra, és én annak örülnék, hogyha 1000 vagy 2000 család gyártana kolbászt, és ezt mint őstermelő vagy vállalkozó értékesíthetné. Békés megyei élelmiszer gasztronómiának az egyik vezérhajója, hál' Istennek sok van, hiszen a pogácsától kezdve a sertéstermékek, egyéb termékekig is van ilyen. Én úgy látom, hogy ez erősíti, ez a fesztivál, erősíti azt, hogy helyi élelmiszerekből, jó minőségű élelmiszereknek mindig lesz piaca, és mindig bízhatunk abban, hogy amit vásárolunk, az jó minőségű lesz. A fesztivál ennek egy fontos állomása. Úgy gondolom, hogy arra kell figyelnünk, hogy a minőség és az árak egyensúlyban maradhassanak, hogy mindenkinek jó legyen ide kijönni, jól érezze magát, és minden szempontból azt mondhassa akár vendég, akár helyi, hogy igenis ez egy jó fesztivál, és jövőre is jövünk. Ez a legfontosabb cél. A csabai kolbásznak, a Békés megyei kolbásznak van jövője? Biztos van, viszont azt el kell mondanom, hogy a versenyzők nagyon tisztességtelenek, mert a zsűrit mindenfajta eszközzel megpróbálják eltéríteni igen, ahogy alpolgármester mondja, sok a bunda, tehát mindenki pálinkával és kolbásszal kínálgat, ami nagyon tisztességtelen, kikérem magamnak ezt a módszert. Reméljük, ezek lesznek a legnagyobb gondjaink. Nem, ezt nem ígérhetem. Olimpiára gyurunk! Brazíliára! Rióra! Egy újabb arany várható? Tessék? Újabb arany várható? Hát szerintem nem is egy. Bízunk benne, hogy sok-sok arany. Aranyeső! A békési kézilabda az valóban egy olyan történet, ami példaértékű az utánpótlás területén, és az együttműködésünk is azt hiszem jónak mondható.
az itt lévő szakemberek és a tudatos korosztályos képzés az mindannyiunknak egy szép jövőről, hiszen az együttműködésben sok tehetséget látunk, és valóban a kézilabda sportnak ez a feladata, hogy ezek az akadémiák a tokiói olimpia, tehát ez a 4-5 éves kifutás után magyar nemzeti válogatottnak, illetve az NB1-nek komoly utánpótlást biztosítsanak. Ez a Nemzeti Akadémiának is a célja, és a társintézmények, akikkel együtt dolgozunk, és ennek az egyik, hát az ászlós hajója, mondjam így, a békési utánpótlás képzés. Az önvezetés alatt talán mondhatjuk, hogy a békés magyarországi kézilabda az hihetetlen sikereket ért el, és ma már úgy emlegetik az emberek a kézilabdát, mint egy magyar autentikus sportot. A magyar mentalitás, kreativitás és a magyar emberek antropometriája az nem a kosárlabdához, hanem a küzdőképes tudás a kézilabdához, vízipólóhoz hasonló, és ebből adódóan, amit ön mond, meg tudom erősíteni. Én azt várom, hogy a nemzeti alaptantervbe nem választható, hanem kötelező sportággá tudjuk tenni, ezért dolgozunk. A Békési Kajakkenő Klub az egyre ismertebb és egyre sikeresebb Magyarország. Az egyesületi rangsorban a 16. rangsorban a 16. helyet foglaljuk el, ami gyakorlatilag évtizedek óta a legjobb helyünk. 100-120 aktív taggal rendelkezünk. Én úgy gondolom, hogy egy vidéki egyesülettől ez egy nagyon-nagyon akceptálható és tolerálható hely. Békésvárosnak az egyik sikertörténete. Én úgy gondolom, hogy az ilyen egyesület az, ami a civil szerveződés, illetve hogy a polgári szerveződésnek ez lenne a lényege. Tehát az ilyen egyesületek, amik megmozgatnak gyerekeket, egyesületi közösséget adnak, és közösségi teret adnak a gyerekek számára. A csapai kolbásznak édes a neve, meg minden csapainak benne a szívem. Tekerek a kolbász, itt az eleje, a végén megmart, a végén megmart, a végén megmart. Milyen helyezést várnak, polgármester úr? Első helyezést várunk természetesen, hiszen nagyon finom kolbászt csinálunk. Nekem biztos a békési kolbász a legjobb.